Nem tudom, hogy hallottatok-e róla, hogy van egy kitűnő szkita kiállítás Magyarországon, ezt a Krim professzor hozta ide. Hát jelenleg a szkiták legnagyobb ismerője a Krim professzor. Ő komoly tudósa az Ermitázsnak, dolgozott a Louvre-ba, tehát egy nemzetközi szakember, aki terepen dolgozik, és ezeken a kurgánoknak a feltárásában vesz részt. És sikerült nagyon jól összebarátkoznom vele. És ő azt mondja, hogy nincs ilyen, hogy szkíták, hunok meg avarok, hanem ez ugyanaz a kultúra, ugyanaz a szokásjog, ugyanaz a jogrend, ugyanaz a hadi taktika, tehát gyakorlatilag ezeket a népeket ez jellemzi. Én nagyon fontosnak tartanám azt, hogy el fog indítani most egy olyan folyamatot, remélem, ami ki fog szélesedni, hogy a magyar embereknek lehetősége legyen megnézni ezt a kontinuitást. Tehát elindulunk a szkítáktól, ott vannak a leletanyagok, és egészen a hunokon keresztül, az avarokon eljutunk a magyarokig. Na most a vicc az, hogy nem kell elhagynunk a Kárpát-medencét, mert tele van leletanyaggal. Tehát én dolgoztam ásatásokon, Szántódon, ott egy nagyon nagy avartemető van, több mint az avartemetők, azok ilyen 800 1000-1200 síros, tehát az már egy nagyon komoly település volt, ahol 1200 sír van. Itt, bocsánat, Zamárdiban van ez a hely, Zamárdiban 6000 sír van, tehát ez feltétlenül az avar birodalomnak egy központja volt, és iszonyat mennyiségű anyagot tártak föl. Tehát tele vannak a múzeum pincéi, tárházai, szkíta, hun, avar, magyar leletekkel, és jó lenne ebből összehozni olyan múzeumokat, a megfelelő installációkkal, ahol bemegy egy magyar ember, mert a magyar embernek jelenleg nincs istene, meg hazája. Tehát nincs mély gyökér. Tehát nagyon, nagyon felszínes gyökerekkel kapaszkodunk mi a talajba. Jó lenne tudni azt, hogy honnét jöttünk, kik vagyunk mi valójában, mert keleten ez mindenki számára világos. Tehát azt, amikor én Kínába járok, azt pontosan tudják, hogy én egy hun vagyok. De nem kérdés. Nem kutyaszánnal jöttem. Ugye Szöri Leventének van egy mondása, hogy ami a finnekhez tartoznánk, akkor nem hungároknak, hanem fingároknak hívnánk. Ezeknek a gyökereknek a letisztítása, ez borzasztóan fontos. Azért, mert az a nép, ami el van vágva az ősképeitől, az nagyon komoly problémákhoz tud vezetni. Ezt meg a Czervert Robinak a veszőparipája, ugye, aki nagyon jól használja ki, kitűnő könyveket ír, de nekünk valahogy egy kontinuitást kéne mutatni a történelmünkkel. Nekem ez sikerült, és hát az erőmnek a jelentős részét az adja, hogy én tudom azt, hogy hova tartozom. Tehát nekem van hazám, nekem van Istenem. És ez nekem nagyon nagy erőt adott mindig. És én ezt fontosnak tartom, hogy legalább megismerés szintjén a magyarok tudjanak idáig eljutni, és azon mindenkinek mélyen el kell gondolkodni, hogy ez miért nincs, hogy miért nem a Tudományos Akadémia indította el ezeket a folyamatokat, miért nem. Hát miért nem tudunk egyetlen egy múzeumba bemenni Magyarországon, ahol ezt a kontinuitást lehetne látni. Nem kell nekünk Ordoszból leleteket hozni, mert a Kaposvölgy tele van szkíta településekkel. Ahol az én völgyem van, mi hun települést kapartunk elő, amikor építettem a Lovardát, de Kaposmérőben egy nagyon komoly avar település van, és nyilvánvalóan Mére már gyakorlatilag a honfoglalásban egy település volt. Tehát ott egymásra települtek. Itt vannak a párhuzamok. Én ezt egy nagyon fontos dolognak tartom, és most elég erőteljesen szervezkedek ebbe az irányba. Nagyon jó lenne ez, hogy legalább megye szinten lenne egy múzeum, vagy lenne egy kiállítás, ami ezeket megfelelő szinten be tudná mutatni. Több sebből vérzünk mi. Tehát itt van egyfajta ezoterikus út, és jóga, és nem tudom micsoda. Nem vagyok én arról meggyőződve, hogy egy magyar embernek Ázsiába kell futkosni azért, hogy az identitását meglelje. Én nagyon fontosnak tartom a nyitottságot. Én nagyon fontosnak tartom azt, hogy sok felé menjünk. De hát könyörgöm, ide születtünk. Olyan nem volt még, hogy a lovasiász bemutatóinak ne lett volna sikere. Tehát ezt mindenütt látják mindenütt látják azt az átütő erőt. Vagy gondoljunk bele a táncosainkba, a népi táncainkba, a zenénkbe. Tehát ezt nem szabad hátat fordítani ennek a dolognak. Tehát itt, ha most mindenki saját magát kezdi el keresgélni, és ezt Indiába teszi, meg asramokba vonul ki, akkor egy picit gondolkodjon el azon, hogy vajon miért született ide. Meg Száriba futkosnak itt, meg nem tasz
Nézzük már meg azt, hogy miért születtünk ide, nézzük meg ezt a kultúrát, tehát a nyelvünktől nem vagyunk leválaszthatóak, ettől a csodálatos nyelvtől. Hát akkor, amikor én tanítom a gyerekeimet, akkor én arra nevelem, hogy amikor jönnek edzésre, akkor mindig egy határozott céllal jöjjenek, és akkor úgy hívom, hogy kívánságműsor, és akkor a legkisebbtől a legnagyobb felé megkérdezem őket, hogy na, mit akarsz csinálni. Annyira szokatlan volt ez a gyerekek számára, hogy ezt nem is értették, hogy életben nem kérdezték meg tőlük, hogy ők mit akarnak csinálni. Én meg megkérdeztem, mit akartok csinálni, és nyilvánvalóan mindenki mondott valamit, hogy ugratni szeret, de aztán ebből összeállt mindig egy kép. És ráneveltem őket, hogy nem egy gyárba jönnek, egy csavargyárba jönnek, hanem itt azért jönnek ide, hogy az elképzeléseiket megvalósítsák. És akkor belegondolunk a magyar nyelvbe, hogy gondolkozzanak képekben, hogy legyen egy belső képük, hogy fejlesszük a képzeletüket, mert azt mondom, hogy képtelen. Azt mondom, hogy képes, vagy azt mondom, hogy képtelen. Vagy azt mondom, hogy képzés. Tehát benne vannak a képek. És a magyar nyelven keresztül nagyon sok mindent át tudok adni. De és hogyha megfigyelem azt, hogy ez hogy épül föl, ha csak ennyit tudok a magyar nyelvre, erre már föl tudok építeni egy képzést. Hát képeket kell adni. Mert akinek nincsenek képek, az képtelen.